azt hiszed élsz. Nézd meg magad, ez nem élet. Ha tényleg élnél, nem így indulna minden napot, befordulva üres arccal, mint aki már reggel feladta. Pörögsz a mókus kerékben, ugyanaz a kör, ugyanaz a rutin, ugyanaz a semmi. Azt hiszed, haladsz közben, egy centit sem mész előre, csak belül égsz, zakatol az ideg és fogalmad sincs miért, honnan is tudnád, amikor magadhoz se vagy ébren. Játszod itt a Miss Dispicsát, mint ha valaki lennél, pedig a hátad mögött csak hitel hátán áll. Ennyit van, egy dolvonás és mindent visz a bank, akkor érzed meg, igazán soha nem volt semmit, amit te egyedül teremtettél. Vezetni nem tudsz, de verdád az van, nem mintha valamit is érne, te meg úgy pózolsz benne, mint a AMG lenne. Legalább azt már kifizetted, ezzel foglalkozz, inkább ne add elő a gizda nő szerepét. Az a poszt foglalt nálam már rég, és nem azért, mert mutogatom az eszem, hanem mert túléltem. Nekem nem gond egy szöget beverni, sem egy fát kivágni, mégsem játszom magam, én felemelem, aki elesett, te meg tiporni próbálod, akit magadnál gyengébbnek ítélsz meg. Ez a különbség, jó reggelt, bazd meg! Én éltem, te csak játszottad, hogy én nem éltem másokat, te meg a saját árnyékod mögött is remegsz. Én felálltam, mikor minden szétesett, te meg csak nézed, ahogy elúszik minden álmod. Most ébredsz, de az ébredés fájdalmas lesz. A fény nem hazudik, amit belül nem hordasz, kívül soha nem lesz a tiéd. Test minket húzol az ürességre, mert azt hiszed, attól leszel szép. A különbség kettőnk között tordít, én a saját kezemmel rakom össze, amit mások rommá törtek. Te meg azt sem tudod, hogyan kell építeni, csak próbálsz szészt osztani. Azt hiszed, ez az erő nem az, amikor másra hárítasz mindent. Az erő az, amikor mindenki hátat fordít, és te mégis mész tovább. Te csak szerepet húztál magadra, én felsegítem, aki elesik, te meg tiporni próbálsz embereket. Én felálltam, mikor minden szétesett, te meg megtartani se tudod, amit más épített helyetted. Még önmagadat sem ismerted, különben rájönnél, hogy a közelében sem vagy annak, amit magadról elképzelsz. Szerepet is szarul játszod, és a nap végén csak egy dolog marad. Ki vagy, amikor minden lehull, csak egy látszat, egy elbaszott elképzelés, amit az egód vezet. És a látszatok mindig eltűnnek, ahogy egy pillanatra kikapcsol az ego. Már is